Sziasztok, én Kőházi Csaba, ingatlan befektető vagyok. Ennek a videónak a címe: mennyi időt foglalkozol az ingatlan befektetéssel? Én írtam az ingatlanos álmok könyveket, ami könyvnek bármelyikének a felmutatásával el tudsz jönni augusztus 28-án az egész napos tréningemre, kezedben a könyv, a bejáratnál felmutatod, és már jössz is. A helyszínen nem tudsz könyvet venni, úgyhogy szerintem jobb, hogyha előtte megveszed, ha el akarsz jönni. Ami a lényeg ennek, hogy nagyon fontos, hogy mennyi időt foglalkozol az ingatlan befektetéssel, ugyanis te bármit el akarsz érni az életben, ugye mindenki mondja, hogy pénz kell hozzá, meg hú, hát ingatlan, akkor milyen sok pénz kell hozzá, hogy én saját példámon tudom neked nyugodtan mondani, és kimerem jelenteni, hogy nem pénz, hanem legelőször neked időt kell fordítani arra, amit te el akarsz érni. Ha ingatlan befektetővé akarok válni, akkor igenis egy csomó időt kell szánnom arra, hogy én megtanuljam azt, amivel foglalkozni akarok, hogy szinte mondjuk úgy, hogy a mestere legyek, vagy a professzora legyek inkább, oké? Okay? Tehát én azt mondom, hogy naponta igenis nézzél ingatlanos videókat, olvassál az ingatlanokról, és ez ha napi szinten van, akkor biztos lehetsz benne, hogy meg lesz az eredménye. Ugye szoktak ilyet mondani, ha abból a témából te hetente elolvasol egy könyvet, ami téged érdekel, 10 év alatt az 520 könyv, te egy professzor nem olvas ennél többet, úgyhogy a professzorral szel bárminek. Itt is ez a lényege. És ezért mondom neked azt, ami a legfontosabb, és az emberek azt hiszik, hogy hú, ingatlan, egyenlő pénz. És akkor nem tudják össze, hát nekem úgy sincsen pénzem, akkor meg minek? Nem. Tehát ha hiszed, ha nem, legelőször időt kell szánnod rá. Ott van nekem is kb. 1000 videó, megnézed, időt szánsz rá. Ha azt végignézed mindet, akkor rengeteg idő, de vannak egyébként neki gyűjtközött, és most írt, hogy meg is van. Oké? Tehát időt kell rá szánni, de ha nem szánsz valamire időt, akkor hidd el, hogy nem is lesz belőle semmi. Csak gondolj arra, hogy alkalmazottként lehet, hogy biorobotként eldolgozgatsz, rakosgatsz ezt, azt, amazt oda-vissza, és mit csinálsz? Arra szánsz egy csomó időt, viszont sajnos ez a tudás nem pótolhatatlan, tehát téged bármikor ki tudnak váltani. Ha bármibe, te ténylegesen pénzt akarsz keresni, és hidd el neked, nekem 50 fölött ezt nyugodtan mondhatom neked, abban igenis neked nagyon jónak kell lenni, és szinte pótolhatatlannak kell lenni. Tehát tedd fel a kérdés, hogy mi az, amiben te az leszel, ha megtanulod. Most nyilván most ingatlan befektetésről beszélünk, de itt is semmi más, mint időt kell rá szánni. Végignézed az 1000 videómat, megveszed azt a néhány könyvemet, ami eddig megjelent, meg megveszed a más író könyveit is, ezek nem nagy pénzek, jó? Tehát az, amikor valaki mutogatja 500 000 forintos mobiltelefonját, én úgy gondolom, hogy akkor figyelj, akkor te tök lazán tudtál volna venni bármelyik könyvet, a sokkal olcsóbb, igaz? Jó? Tehát, hogy nézzük meg, hogy a pénzünket ténylegesen mire költjük, a saját fejlesztésünkre, vagy mobiltelefonra, nincs vele baj, is. Nem az, hogy vagy ez, vagy az, hát nem marad pénzem, itt nem marad 7000 forint egy könyvre, hanem nem. Tehát, hogy akkor oké, vegyél mobiltelefont, vegyél ne 500 000-asat, hanem 490 000-eset is, és akkor 7000 forintért mondjuk vedd meg valamelyik könyvem, amire be tudsz jönni egy 50 000 forint értékű előadásra. Ha csak innen nézed, figyelj, már sokkal jobban megéri, egy sokkal magasabb érték lépcsőre tudsz fellépni. Most egy évben egyszer van ez az akció nálam, azt talán tudjátok, és ennek most van itt az ideje. Egy évben egyszer. Úgyhogy ne kelljen egy évet várnod, kattints, most iratkozz fel, biztosítsd a helyed, és a könyveddel a kezedben. Várlak szeretettel. Szia!